you dig it, sucker, sucker? Can you dig it, sucker? Üdvözlök mindenkit, én Kínul3 vagyok, és ez a Damiai Mayhem utolsó sorozatja, és egyből befejező sorozatja, tehát zárójelben kírom majd végén, és bemutatom az utolsó karaktert, Booker T-t. És vele is az egy ellent lejátszuk, azt mára ennyi lesz. Oké, Seamus le fogunk verni. Nézzük, hogy mire képes ő. A capacity crowd is here tonight. Oh wait, he's not going to, is he? I've never seen anything like this. Oh, yes! It's pandemonium in the ring. Signature move. Oh, too much pain for one man. Oh, nice. It's turned into pure mayhem. He just... Bam! Oh, he's in danger of being pinned. I know I saw it, but I still don't believe. Nos, srácok, ez lett volna a WWE Mayhem utolsó sorozatja, és egyből befejező sorozatja. És akkor találkozunk a WWE Supercard sorozatban. Tartsatok velem legközelebb is, én Kínul3 voltam, sziasztok!